Sziasztok! Én szerintem nagyon sokatokhoz hasonlóan életemben eddig főleg ilyen vékony sárga nagyáruházban kapható hosszabbítókat használtam. Annak ellenére, hogy volt már olyan, hogy sikerült olyan teljesítményű géppel használnom egy ilyen hosszú hosszabbítót, hogy megolvadt, annyira túlmelegedett a rajta folyó áramtól. Ugyanis hát azért ezek főleg ilyen nagyobb hosszúságban nem igazán alkalmasak arra, hogy igazán komoly, nagy áramfelvételű gépeket üzemeltessünk róluk, és ezért, mivel most itt a pinceépítés során látod, már megint haladtam előre, elég nagy gépeket fogok használni a jövőben, már most itt elég sokat használtam is ezt a bontókalapácsot, meg például fogom használni azt a nemrég bemutatott betonvágó fűrészt is, amivel majd ezt a falat kell átvágnom itt mögöttem. Úgy éreztem, hogy végre eljött az idő, hogy beszerezzek egy normális minőségű, kültérre való és ráadásul megfelelő vezetőkeresztmetszetű hosszabbítót. Itt van a kezemben, hát látszik, hogy sokkal combosabb, mint ez a sárga. Viszont ezt nem készen vásároltam, hanem az alkatrészeket külön vettem meg, és én magam raktam össze. Ebben a videóban egyrészt megmutatom nektek, hogy miből és hogyan építettem össze ezt a 20 méteres hosszabbítót. Elmondom azt is, hogy szerintem miért éri meg jobban saját kezűleg összeszerelni, mint egy hasonlót készen megvásárolni. És azt is elmondom, hogy miért éri meg egyáltalán egy komolyabb hosszabbítóba beruházni, milyen előnyei vannak ezekhez a vékony izékhoz képest. Tartsatok velem ma is! Na, itt vannak a dolgok, amiket vettem. 20 méter, 2,5 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű 3R-es gumiborítású kábel, majd elmondom, hogy miért ilyet vettem. Egy jó minőségű, nedvesség ellen is szigetelt dugvilla, és egy ilyen 3 nyílású, csapfedeles, kültéren is alkalmazható szigetelt dugaj. Mielőtt a szerelésre rátérünk, azonban elmondom, hogy szerintem mi értelme van a komolyabb munkákhoz és a nagyobb távolságban végzett munkákhoz egy jobb minőségű és nagyobb vezetőkeresztmetszetű hosszabbítót beszerezni. Ugyanis mi történik, amikor egy ilyen vékony, nagyáruházi 1,5 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű hosszabbítót használsz? Hát, hogyha mondjuk egy ilyen viszonylag kis teljesítményű elektromos fűnyírót használsz, akkor semmi, mert annak az áramfelvétele olyan alacsony, hogy azt bőven ki tudja szolgálni még nagyobb távolságban is egy ilyen hosszabbító. Azonban, mert ugye azért ebből a sárgából is nekem is olyanok vannak, 20 méter hosszúságúak is, sőt még annál hosszabbak is léteznek, amikor ilyen nagy távolságban egy ilyen kicsi 1,5 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű hosszabbítót használsz egy olyan géphez, aminek 2-3 ezer watt a teljesítményfelvétele, tehát már megközelíti a 16 amperes kis megszakítónak a maximális tartományát, akkor ott már olyan áramok folynak, ami a 1,5 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű kábelen ilyen nagy hosszúságban, tehát mondjuk 15 méter fölött már komoly melegedést okozhat. Miért? Azért, mert ugye minél vékonyabb egy vezeték, minél kisebb a keresztmetszete, annál nagyobb az ellenállása, hiszen minél vékonyabb, annál nehezebben tud rajta keresztül folyni az adott áram, és minél nagyobb az ellenállása egy vezetőnek, annál jobban melegszik, hiszen az ellenállás az melegedést, feszültség, esést és melegedést okoz a kábelen. Hát ez két szempontból is probléma lehet. Egyrészt akkorává is válhat ez a feszültségesés végletes esetben, hogy az már nem lesz megfelelő a hosszabbító másik végén kapott feszültség az adott gépnek, és ezért az nem fog normálisan működni róla. A másik eset pedig az, hogy annyira melegedni fog a kábel, főleg, hogyha hosszabb távon
használod róla a nagy teljesítményű gépet. Én jártam így, amikor még korábban egy trafós hegesztőt használtam, hogy egyszerűen megolvadt a hosszabbítónak a burkolata, tönkrement a hosszabbító, mert annyira melegedett a kábel, hogy egyszerűen tönkrement tőle. Hát igazából nyilván ez se a hosszabbítónak nem jó, se a róla használt gépeknek nem jó, és igazából neked se jó, hogyha dolgoznál, de tönkrement a hosszabbítód, és el kell menned újat venni, vagy esetleg a környéken nincs is olyan bolt, ahol kaphatsz, és akkor nem tudod csinálni a munkádat. Szóval na, azért ez több szempontból sem előnyös. Erre a megoldás az, hogyha nagyobb távolságokban, mondjuk 15 méternél hosszabbító esetén, és nagyobb teljesítményfelvételű gépek esetén egy komolyabb vezetőkeresztmetszetű hosszabbítót használsz. Ilyeneket készen is lehet kapni, direkt arra a célra, hogyha valaki komoly gépeket akar nagyobb távolságra használni. Léteznek gyárilag 2,5 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű hosszabbítók, ilyen dobon is, különböző hosszúságokban. Én azért nem olyat vettem, és akkor itt van a második kérdés, hogy szerintem miért érdemes inkább megcsinálni. Itt van a számla, hát elég sok mindent vettem egyszerre, mert az új napelemrendszerhez, meg a pincének az elektromos hálózatához is kellettek dolgok, de itt van rajta ez a 3 tétel is. Egy ilyen dugvilla, ez 762 forint, egy ilyen, azt mondja, csapfedeles földdel szerelhető ajzat 3-as, ez 3200 forint, és a 20 méter gumikábel 2,5 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszettel sodrott 3R-es, az pedig 12.589 forint, ami összesen 16.551 forint, így ez a 3 alkatrész, ami elég soknak hangzik, tehát ennél egy 20 méteres ilyen narancssárga boltat, vagy mi az hosszabbító a Tesco-ban, az jóval kevesebbe kerül, de hát nem is ez a kategória, viszont hogyha ilyen gumikábeles, 2,5 négyzetmilliméteres jó minőségű hosszabbítót akarsz venni, akkor ebben a hosszúságban ennél jellemzően valamivel drágábbra fog kijönni a végösszeg, ha nem is sokkal, de mondjuk egy 15-20%-kal biztosan, és, vagy én legalábbis olyan áron találtam őket, és akkor azoknak jellemzően egy dugalja van, vagy maximum 2, és én direkt olyat akartam, amin 3 van a végén, hogy ne kelljen még külön egy elosztóval a végén szórakozni. Egyrészt, mert nincs olyan elosztóm se, ami ilyen nagy vezetőkeresztmetszetű kábellel lenne szerelve, másrészt meg sokkal egyszerűbb, ha nem kell még ebbe még valamit dugni. És van olyan szituáció, volt nekem is például, amikor az első, egy évvel ezelőtt nagyjából az első napelemrendszernek a tartószerkezetét csináltam lent az udvaron, és akkor egyszerre kellett, hogy bedugva legyen a hegesztőgép, a gyors daraboló, meg a sorjázáshoz egy sarokcsiszoló, és így a 3 dugajba ezt pont egyszerre be tudom dugni, akkor meg nem tudtam megcsinálni, hanem folyton valamelyikét ki kellett húzni, és a másikat be kellett dugni helyette. Ez, hogyha csak 1-2 alkalommal kell megtenned egy nap, akkor nem probléma, de hogyha egész nap dolgozol, és folyamatosan 5 percenként kihúzni, meg bedugni kell valamit, akkor az egész nap során már igazából tetemes időveszteséget is jelent, meg egyébként eléggé idegesítő folyamatosan ezzel szórakozni, szóval na, én egy olyat akartam, aminek eleve van 3 dugalja, és akkor innentől kezdve nem kell a kihúzkodással, bedugdosással szórakozni, és olyat nem is találtam, aminek 3-as végződése van. Úgyhogy na, tehát egyrészt ez így pont olyan lesz, amilyenre én akarom, másrészt meg ez így valamivel olcsóbb is, és ha ezen a 20 méteres hosszabbítón csak egy 5000-est spórolok azáltal, hogy én magam megcsinálom, akkor is megéri, ugyanis nagyon szívesen dolgozom egy fél órát 5000 forintért, körülbelül annyi lesz ezt maximum összerakni, úgyhogy szerintem anyagilag is megéri, meg így pont olyan lett, ami erre akarom. Na és hogy miért ilyen kábelt vettem? Hát azért, mert ez egy kültéri elosztó, én ezt kint a munkához akarom használni, és kültérre az ilyen sima
fehér burkolatú vezetékek nem alkalmasak, amelyeket egyébként a falba szoktak szerelni a villanyszerelők. Olyanból is létezik 2,5 négyzetmilliméteres 3R-es sodrotréz, de egyszerűen az kültéri munkákhoz nem alkalmas, egyrészt nem eléggé rugalmas, látod, ez ilyen teljes mértékben rugalmas, azok a fehér burkolatú kábelek nem ennyire rugalmasak, meg ráadásul ez a mechanikai behatásokra, tehát a rátaposásra, meg egyéb sérülésekkel szemben is ellenállóbb az ilyen gumikábel, az UV ellen, a különböző szerek, a benzin, meg egyebek ellen is ez egy ellenállóbb, egyszerűen ilyen kültéri használatra, ráadásul ahol ugye folyton húzkodva, hajlítgatva van, ilyen gumikábelt kell használni, mert az a fehér az egyszerűen nem alkalmas arra, hogy hosszú távon az ilyen fajta igénybevételt elviselje, úgyhogy ugyan ez valamivel drágább, mint az, de mégis ilyet kell venni hozzá, és ez a csapfedeles ajzat, ez pedig szintén gumi burkolatú, itt valójában ez az alsó része, ez nem, ez ilyen kemény, hőre keményedő műanyag, ilyen bakelitnek néz ki tulajdonképpen, és innentől fölfele ez a 3-as rész, ez pedig ilyen gumi burkolatú, ez is azt a célt szolgálja, hogy ellenállóbb legyen, hogyha véletlenül leesik, vagy nekiütődik valaminek a munka közben, akkor kisebb eséllyel lesz baja, és ez a fedele, ez is egyébként eléggé jól záródik a fedele, itt is, ez is egy ilyen gumi pereme van, és ehhez látod, itt ilyen puha is, és erre a gumi peremre záródik rá ez a fedél rugóval, és így ugye hát nem megy bele a por, meg mindenféle kosz, meg egyébként a fröccsenő víz ellen is védett, tehát nyilván, hogyha vízbe merítenéd, beleesne a vízbe, akkor nyilván beázik, de hogyha mondjuk a betonkeverő mellett így véletlenül egy valamennyi pálcsáv víz ráfröccsenik, akkor a zárt fedélen keresztül nem fog bejutni, és ilyen szempontból is biztonságosabb, tehát ez is direkt ilyen kültéri használatra alkalmas, és maga a villásdugónak is itt a tövénél ilyen gumi tömítése van, ahol bemegy a kábel, úgyhogy ez is ilyen szempontból alkalmas lesz erre a fajta használatra. Na és akkor jöjjön a szerelés. Itt azért az elején azt hadd mondjam el, hogy csak akkor vágj bele ilyesmibe, hogyha biztos vagy a dolgodba, hogyha nem tudod, hogy mi, hogyan, melyik színű, miért, hova megy, akkor inkább ne állj neki, mert az áram veszélyes dolog. Úgyhogy mindenki csak saját felelősségre csinálhat ilyesmiket. Mi kell hozzá? Hát igazából kell hozzá egy kés, amivel majd a külső gumiburkolatát eltávolítjuk a kábelnek. A késsel lehet utána csupaszítani a belső vezetékeket is, de arra én egy ilyen vezetékcsupaszító fogot fogok használni, mert ezzel sokkal egyszerűbb és gyorsabb. Az ilyen sodrott részvezetékeket, ahol ugye a vezető maga sok vékony szálból áll, azokat mindig érvég hüvellyel kell szerelni, és ehhez egy ilyen krimpelő fogót fogok használni, amivel az érvéghüvelyt rá lehet szorítani, és hát kell még hozzá néhány megfelelő formájú és méretű csavarhúzó ezeknek a szerelhető szerelvényeknek a csavarjainak a kibecsavarásához. Ilyenkor óvatosan kell átvágni a külső burkolatot, hogy az alatta lévő különálló vezetőszálaknak a szigetelését ne sértsük meg. Ez annyira puha ez a burkolata, hogy nem annyira vágja el a csupaszító. Ennél azért ez jobban szokott működni. Általában ilyen keményebb, merevebb
ez meg ilyen gumiszerű, szinte ilyen puha ez a szigetelése ezeknek a vezetőszálaknak, és úgy tűnik, hogy ez a viszonylag olcsó vezetékcsupaszító fogó nem annyira szereti az ilyen puha burkolatokat leszedni. Mivel ez 2,5 négyzetmilliméteres vezetőszálak, ezért ehhez a kék színű 2,5 négyzetmilliméteres szálhoz való ilyen érvékhüvelyt kell használni. Hát olyan hosszan kell lecsupaszítani a vezetéket, amilyen hosszú itt az érvékhüvelynek ez a fém része. Így. Ráhozni. És ezzel a fogóval pedig rányomni. Ez azért fontos, mert így ezek a különálló vezetőszálak nem tudnak elkóborolni, nem tud belőlük kiállni egy esetleg itt belül zárlatot okozva, és ráadásul így, hogy össze vannak stabilan fogva az érvékhüvellyel, így lehet belerögzíteni teljesen stabilan ide a portjába, a termináljába a különböző szerelvényeknek, mind a háromra. Nyomunk egy ilyen érvékhüvelyt. És akkor ugye a vezetékeket pedig a megfelelő helyre. Hát a földelés az ide a középsőbe megy, és a másik kettő meg tulajdonképpen mindegy. Így, és ezt a vezeték leszorítót pedig mindig úgy kell telepíteni, hogy itt a vezetéknek azt a részét, a kábelnek azt a részét szorítsa le, ahol rajta van ez a külső szigetelő burkolat is. Hát ennek a dugajnak ez körülbelül a legvastagabb kábel, amit... Ja, várjál, nagyon hülye vagyok. Mert hogy először ezen a gumi tömszelencén kellett volna átdugni a kábelt. Hogy szigetelve legyen a külvilág elől. Na, hát így aztán ez most meglehetősen szorosan körülöleli, úgyhogy biztos, hogy jól fog tudni szigetelni a nedvesség ellen. És hát ugye a másik oldalra pedig a dugvilla jön, hát azt is tulajdonképpen ugyanígy kell felszerelni. Ilyen kihúzható a belseje, ugye először ezen a külső burkolaton érdemes megpróbálni átdugni a kábelt, tehát ennek is ilyen gumis tömítése van itt, de mondjuk ez egy eléggé vastag kábel, de azért hajlandó rajta átmenni, és így biztos, hogy elég jól fog itt tömíteni, és akkor ugye miután ezt ráhoztuk itt, utána ugyanúgy ugye le kell csupaszítani egy megfelelő hosszúságban.
mivel itt, látod, itt hátrébb van a középen a földelésnek a csatlakozója, ezért igazából azt a vezetőszálat lehet rövidebbre venni. Ezt gondolhattam volna persze már az előbb is. Na, erről ennyit, ezentúl ezt fogom használni, úgyhogy búcsút mondok a túlmelegedésnek. Szia Szalonna, gyere kiskutyám, gyere! Szalonna meg mindig jön és segít, itt szokott feküdni a porba, őt nem zavarja, hogy piszkos lesz, ha a közelben lehet. Igen, igen. Nektek meg remélem, hogy tudtam hasznosat mondani ebben a videóban, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor itt az idő, például pinceépítős videók is jönnek, meg még egy csomó minden más is. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok!